mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. És ez a dal hatványozottan igaz a két világklasszis kardívónkra, hiszen még a háromszoros olimpiai bajnok Szilágyi Áron épp hogy elkezdte az edzéseket, addig az egyéni világbajnoki címmel rendelkező Szatmári András már versenyen is indult a nyári olimpia óta. Sőt, Áron azt is elárulta, hogy egy darabig Londonban folytatja a felkészülését. Mindenki másképp csinálja. Na, ilyet még nem csináltam az olimpia óta, úgyhogy nem is megy jól. Nem igazán fogtam kardot a kezemben az olimpia óta. Legfeljebb, hogyha vinnem kellett magammal egy fotózásra vagy forgatásra. Az edzéseket már elkezdtem, és szinten tartom magam, meg már fejben elkezdtem készülni a januári világkupa versenyekre. Kardot azt nem sokára fogok majd a kezembe, lemegyek edzeni, óvatosan, van időm szerencsére kényelmesen felkészülni, úgyhogy ezt, így most rá is szállom ezt az idei, az idei évnek a hátralévő részét. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Szeptember közepe tájékán már elmentünk egy fizikai egyenlőléti alapozó edzőtáborba, Ausztriába, és igazából onnantól kezdve folyamatosan edzettünk, úgyhogy azt gondolom, hogy ilyen szeptember közepe óta edzünk. Szeretem ilyenkor az év főversenye után, legyen az világbajnokság vagy olimpia, kivárni azt a pillanatot, amikor már úgy tényleg nagyon vágyom a vívóteremben, és ez azért úgy megvéd a kiégés ellen, és még hosszú éveken keresztül szeretném folytatni a pályafutásomat, úgyhogy megpróbálok odafigyelni magamra, vigyázni erre is. Most már érzem azt, hogy már úgy felvenném a vívóruhámat, csörtéznék, vívnék egy asszót, megnézném, hogy mit felejtettem el. Rég versenyeztünk, azért most már 3 hónap eltelt az olimpia óta kb. És már rég volt verseny, jó volt újra pástalálni, versenyezni, és ezt a verseny hangulatot megélni. Nyilván azért ez nem egy olyan rangú verseny volt, mint egy nemzetközi, de meg a válogatottban is csak én indultam, de ettől függetlenül jó volt versenyezni és megnyerni. Nem vagyok annyira fontos, de megpróbálok az objektívre vigyázni. Maga a mozgás lesz másmilyen, tehát mint hogyha idegenszerű lenne egy lépés, egy kitörés, egy vágás, egy bármilyen mozdulat a karddal, de aztán elég hamar vissza szokott jönni, tehát nem telik bele 1-2 hét, és már nagyjából meg tudom azt csinálni, amit mondjuk egy olimpiai felkészülésben is. De azok az első edzések azért nem jók. Nem jó az élmény, amikor azt tapasztalom meg, hogy nem megy úgy, mint ahogy megszoktam. Mindenki másképp csinálja. Normális időszakban azért maximum 1 hónap szokott lenni a kiadás, most azért 1,5 hónap volt, és azért annyira intenzíven nem kezdtük el akkor még a munkát, de azt gondolom, hogy akár lehetett volna 2 hónap is, mintán ez a fél év azért egy kicsit olyan lézengő is még, egy Grand Prix versenyünk lesz majd, és egy OB, tehát hogy ezen a magyar kupán kívül. Az a fajta stressz nincs, ami azért a versenysporttal együtt jár, tehát hogy azért ez a napi szinten az idegrendszerünket azért nagyon terheli a vívás. Tehát, hogyha nem is a testünket nem is fárasztjuk úgy le, meg terheljük úgy le, mint mondjuk egy erőálló képesség sportágban versenyző, azért mi az idegrendszerünkkel táncolunk általában nap, mint nap. Tehát, hogy minden egyes kapott találattal, elveszített asszóval, vagy véleményezett zsűri tévedéssel, azért úgy idegeskedünk, dühösek leszünk, stresszesek leszünk, és az ilyenkor jó, hogy ez nincs. Tehát egy picit le lehet menni ilyen alfa állapotba, meg lehet nyugodni, az idegrendszer is minden gyűrődés kiegyenesedik, és újult erővel lehet nekiállni a dolgoknak. Én azért már egy héten belül azért 8-9 edzést végigcsinálok, amiben van erőléti, van gyógytorna, van iskolázás, van vívás, tehát azért már gyakorlatilag majdnem rendes kerékvágásba visszatértem. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp
csináljam. A Vasastól nem távolodtam el, szakosztályelnökként azért vannak teendőim, ha nem is napi szinten, de azért rá kell nézni a szakosztálynak a működésére. Hál' Istennek minden a lehető legnagyobb rendben van, tehát hogy rengeteg gyermek van és érkezett is, csomó iskolában vagyunk jelen, úgyhogy az utánpótlás bázis az biztosítva. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Az biztató, hogy akartak velem tovább dolgozni, tehát azt gondolom, hogy jól együttműködünk az MTK-val. Nem is volt kérdés igazából az, hogy máshol eligazoljak, nem is kerestek meg. Jól dolgozunk együtt, hallgatnak rám, figyelnek rám, jól érzem magam itt, úgyhogy nem volt kérdés az, hogy én máshol menjek. Ne várj tőlem, hogy 3 hónappal az olimpia után ugyanolyan állapotban legyek, mint a versenynapon, de nem hiszem, hogy olyan nagyon elengedtem volna magam, tehát én például nem híztam, tehát kilóban nem vagyok több, az ember átalakult, tehát nem vészel, csak az izomból zsír lesz, az állóképességből meg tunyaság, de én azért arra számítok, hogy 1-2 héten vagy 1 hónapon belül vissza lehet ezt hozni. Most már nem szeretnék a múltba a visszamenni, ezt szerintem nagyjából lezártam ezt az olimpiát. Sok feladat vár rám, sokat kell edzenem, sokat kell fejlődnem, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mit hoz a jövő, de hát rajta vagyok, hogy minél jobb legyek, és minél eredményesebb. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Kifejezetten élveztem azokat a kis élménybeszámolókat, közönség találkozókat, vagy céges rendezvényeket, ahol jártam. Volt, amelyik kifejezetten töltött, volt, amiről meggazdagodva mentem el, és jól éreztem magamat, úgyhogy... De ezeknek is az ideje nagyjából lejárt, tehát most már inkább fókuszálok a saját dolgaimra, meg a felkészülésemre, edzésekre, mindent a maga idejében. Igazából én azt fogalmaztam meg magamnak, hogy és igazából Charlie-vel is ezt beszéltük, hogy jó lenne jól vívni, tehát hogy nem feszülten és nem egy nagy teherrel a nyakamon, hanem igazából felszabadultam, most azt csinálhatok, amit akarok a páston, nincs rajtam elvileg teher, nyilván van, de ez egy világbajnokként, de azt gondolom, hogy azt szeretném valahogy visszaidézni és visszahozni, hogy én felszabadultam vívok, akkor valószínűleg az eredménye is párosulni fog. És ezt valahogy átvinni a vívásban, majd a versenyzésben is. Elég sokat vagyok külföldön most az elmúlt időszakban. A feleségemet Bettyt a munkája Londonhoz köti. Én is úgy éreztem, hogy jót tesz nekem egy kis környezetváltozás, úgyhogy az időm nagy részében Londonban voltam, és még leszek is az idei év hátralévő részében. A felkészülésemet nagyjából ott is tudom folytatni, tehát lemegyek a konditerembe, edzem, lemegyek majd a vívóterembe, nagyon várnak az angol vívók, hogy együtt edzhessünk, de azért természetesen haza fogok járni, mert januárban, amikor elkezdődik a világkupa szezon, azért már az idő nagy részét itthon, meg a versenyeken, edzőtáborokban fogom tölteni, de most jól esik az, hogy Budapest mellett most egy másik várost is, hogy megismerek, meg hogy új ingerek érnek, új emberekkel találkozom, ez is egy picit feltölt. Mindenki másképp csinálja. Nem gondolom azt, hogy fizikai problémáim adódnak, attól függetlenül, hogy vannak fájdalmaim, de mindenki másnak is gondolom vannak. Úgyhogy ezen kívül azt gondolom, hogy ezt fejben kell helyre rakni, illetve hát nyilván a technikán is lehet csiszolni, amennyit csak lehet. Tehát azért a másik edzőmtől, Pézső Tibort elégszer megkapom, hogy nem olyan pontos a technikám, úgyhogy lehet mit csiszolni azon is. Melyik nem olyan pontos, nem olyan gyors. Mindenki másképp csinálja. Mindenki másképp csinálja. Farmerben kitörés. Decsi Andis marad a felkészítő trénerem, edzőm, és ő fogja irányítani a felkészülésemet. Ez majd inkább januártól lesz érdekes, amikor sokkal intenzívebb, szakmaibb lesz a munka, versenyről versenyre készülünk, az ellenfelekkel többet kell foglalkozni. Tehát most ahhoz, hogy egy picit visszahozzam magam, meg ugye az alapokat újra felvegyem, ahhoz
már van annyi rutinom, hogy ezt meg fogom tudni magamtól csinálni, de amint persze belevetjük magunkat a versenyzésbe, az már egy teljesen más szint. Még a mai napig Tibor bácsi azért megmondja, hogy hogy volt ez az olimpia, és mint volt, és ez egy ilyen lehetőség van, és ezt ki kell használni, és ez nekem nem sikerült. De hát reméljük, hogy lesz még egy ilyen lehetőség, és akkor ezen az útvonal haladva, amit elkezdtünk még 2016-ban, majd kifényesedik valami. Pont most szembe jött valamikor ír, hogy 1000 nap van Párizsig, és nekem nem az jutott eszembe, hogy ez milyen kevés, hanem hogy ez milyen borzalmasan sok. Addig még rengeteg edzés, nagyon sok meló, sok egyéb verseny, világkupák, Grand Prix, Európa, világbajnokságok, tehát hogy nem az van, hogy itt van a küszöbön Párizs, és most már tényleg readynek kell lenni, hanem még azért rengeteg dolgunk van addig, és nem is nagyon foglalkozom én a Párizsi olimpiával, mert addig bőven lesz még tennivaló. Azt a mai napig nem, attól függetlenül, hogy már próbálok előre tekinteni, és múltat elfejteni, hiányérzetem az valószínűleg mindig maradni is fog, és ez az olimpiával kapcsolatosan. Nyilván lehetett volna máshol, lehetett volna jobb, lehetett volna rosszabb is akár, de azt gondolom, hogy maga az, hogy bronzérmes lettem, azért az akkor is egy jó élmény fog maradni. Szerintem a Covid helyzet miatt senkinek nem olyan volt ez az év, mint amit elképzelt magának. Én annak nagyon-nagyon örültem, hogy megrendezték az olimpiát, hogy a japánok bevállalták, és oda tették magukat, és helytálltak, és versenyezhettünk, ezért nagyon hálásnak kell lennünk. Az, hogy egyébként a szezonban egyetlen egy világkupa volt, tehát gyakorlatilag nem volt szezonunk, az, hogy nem volt Európa-bajnokságunk, ez mind eltörpül amellett, hogy legalább az olimpián ott tudtunk lenni, és a 4 évente, hát most 5 évente rendezendő legfontosabb versenyen meg tudtuk méretetni magunkat, úgyhogy igazából nekem az egész év az olimpiai felkészülésről szólt, az olimpiai sikerről, és utána annak a feldolgozásáról. Ha!